mai nap Poznányban, Lengyelország egyik legnagyobb városában, és megpróbálunk egy migráns gulyást csinálni, készíteni. Mint látjátok, itt az egész pláza kihalt, mindenki délben a templomokban van. Itt anélkül is működik a vasárnapi zárvatartás, hogy be kéne zárni a boltokat. Szereztem magamnak kosarat. Az első vásárunk az a kenyér. Paradicsom, burgonya, répa. A legnehezebb része a vásárlásnak mindig szétszedni a műanyag zacskót. Hagyma, fokhagyma. A migráns gulyás az egyébként attól migráns gulyás, hogy megalkovásokkal teli, ugyanúgy, mint egyébként migránsnak lenni. A gulyásleves egyébként abból az időből származik, mikor még Magyarország területét 3 tenger mosta. Éppen ezért az eredeti gulyásleves tengervízből készült, és az akkori gulyások még tengeri csipókra vigyáztak, nem pedig marhákra, és éppen ezért sokkal inkább hasonlított halászlére az akkori gulyásleves, mint bármi másra. Petrezsely megtaláltam, fehér ripát nem, de itt vagyunk tehát a konyhában. Ezek itt az összetevők, kezdjünk is neki. Először a hagymát fogjuk megpucolni. Paprika. Fehéredés és sütjük a marhahúst. A migráns gulyás elkészítésénél nagyon fontos, hogy megfelelően öltözzünk. Nézd meg! Király, melegítő, szürke, foci. Ennél magyarobb már nem lesz. Aprítjuk a fokhagymát. Következő lépés megpucolni a répát és a burgonyát. Amikor az emberben felmerülnek a kérdések Magyarországgal kapcsolatban, hogy miért is szüntették be a kényszerkatonaságot, mikor a burgonya pucolása az erősíti a jellemet. Pedig ott az ember megtanulta volna, hogy milyen is a magyarok istene. Azzal eltölteni 1 évet, hogy bunkóbbnál bunkóbb őrmesterek ugráltassanak. Nem tudok elképzelni, hogy mi lenne esetleg ennél jobb személyiségfejlesztő. Imádom pucolni a krumplit. Érzem, hogy belülről és kívülről is fejlődök. Jó lenne minél többet. Hivatásszerűen kéne ezt csinálnom. Lehet, hogy szakmát kérdeztettem. Picit odaégettem, de annyira nem lesz probléma. Sok katonaság megoldaná a társadalom legtöbb problémát, mármint ha inkább ennél egy vegán etnikum kaját, mint mondjuk egy
rendes kacsapörköltet vagy pacalt, akkor egyértelmű, hogy a társadalomban valami nagyon elbaszódott. És most jön a répa. A répa és a burgonya felszeletelve, most pedig azt várjuk, hogy megpuhuljon a hús. Egy órát hagyom főni, miután hozzáadtam. Míg puhul a hús, elgondolkozhatunk azon, hogy miért is kötöttünk itt ki, mi is az a magyarság, miért köcsög az összes liberális. Szokásos dolgok. Én is ezt fogom tenni. Az étel elkészült, nincs más hátra, mint megkóstolni. Az, hogy igazi legyen a migráns gulyás, beszélgetésnek is olyannak kéne lenni, mint Magyarországon. Mert ki másra szavaztál volna? Gyurcsány? Én nem vagyok rasszista, de nekem egyébként nincsen bajom velük, csak 4 fal között csinálják. Terroristák. Terroristák. Halló, migránsok Túró Rudival is ízesíthetik. Jó ebédet szólalta. Jó étvágyat!